Jó reggelt kívánok, köszöntöm Önöket az ATV híradójában, én Vajdos Tamás vagyok. 10 ország, köztük a magyarok mentőcsapatai felszínre hozták a 2 hétig barlangban rekedt kutatót. Itthon 15 forinttal drágul a dízel, 4-jel a 95-ös, a szakember szerint már 20%-kal csökkent emiatt a forgalom. És a miniszterelnök szerint 50-50% az esélye, hogy egyben marad, vagy szétesik az Európai Unió. Biztosan nem lesz idén nyugdíjprémium, jelentette ki Farkas András nyugdíjszakértő a Népszavának. Ehhez ugyanis az kellene, hogy a GDP növekedése legalább 3,5% legyen. Ám idén a legoptimistább becslések szerint sem haladja majd meg ez az érték a 1,5%-ot. A nyugdíjszakértő szerint legkorábban jövő novemberben várható prémium. Akkor előláthatólag 4%-kal nő majd a bruttó hazai össztermék, ami 10.000 forintos plusz juttatást jelentett átlagosan a nyugdíjasoknak. Nem jeleztek aggályokat azzal kapcsolatban, hogy az Orbán Viktor vezette kabinet töltse jövő januártól uniós elnökséget. Ezt mondta Bóka János, az Európai Uniós ügyekért felelős magyar miniszter, miután találkozott az Európai Parlament elnökével, Roberta Metsolával, a frakcióvezetőkkel és EP bizottsági vezetőkkel. A miniszter az uniós forrásokkal kapcsolatban óvaintene mindenkit, hogy a pénzeket mostanában várja, írja a Portfólió. Bóka János a lapnak azt mondta, az uniós pénzek kérdése a magyar elnökséget már nem fogja beárnyékolni. A portál szerint ez azt jelenti, hogy a kormány azzal számol, hogy legkésőbb jövő júliusra már rendeződik a magyar kohéziós és helyreállítási források ügye. 50-50% esélyt lát a miniszterelnök az Európai Unió egyben maradására vagy darabokra hullására. Orbán Viktor erről köcsén beszélt. Szavait Fritz Tamás idézte egy tévéműsorban. Az ellenzéki pártok azonnal reagáltak. A DK úgy látja, a miniszterelnök elvesztette a realitás érzékét, a Momentum szerint pedig az unió egységesebb, mint valaha. Állandóan ütközés van, nincs egy közös étosz, nincs egy közös szellemiség, értékrend, és ebben már benne van annak a lehetőség, hogy nem tudjuk. Azt mondta 50-50%. Vagyis Orbán Viktor szerint ugyanakkora az esély az Európai Unió egyben maradására, mint a szétesésére. A miniszterelnök köcsén kifejtett álláspontját Fritz Tamás politológus a Hír TV vezércik című műsorában ismertette. Vagy sütni fog a nap, vagy nem fog sütni a nap. A híradónak nyilatkozó politikai elemző szerint a kijelentésnek nincs többletjelentése. Azt azonban Gáspár Kristóf is elismerte, hogy jelenleg nincs teljes egyetértés az EU tagországok között. Valóban van egy igen komoly vita az Európai Unióban, hogy merre menjen tovább az Európai Unió, és ebben a magyar kormány is igen aktívan beszállt az utóbbi években. És ennek nagyjából a magyar álláspont képviselete annyiból állt, hogy hát építsük le az intézményeket, és rendeljünk mindent a tagállamokhoz. Ez már tulajdonképpen az EU szétbomlásának, az eredeti eszménynek egy kicsit a visszavétele. A miniszterelnökkel szemben a Momentum szerint az unió a háború kitörése óta, ahogy Tompos Márton fogalmazott, egységesebb, mint valaha. Az pedig, hogy a szétesés lehetőségét Orbán Viktor a tagállamok megosztottságával indokolja, az országgyűlési képviselő szerint a Fidesz hatalmi logikáját mutatja. Szerintünk Magyarország is akkor menne előre, ha több vita lenne, például lehetne kormánypárti politikusokkal vitatkozni, és nem csak a tranziton, meg az ő kis biztonságos közegükben, hanem mondjuk a köztévén, vagy egy semleges helyszínen, tehát hogy ez nagy nyilvánosságot kaphatna. 2021. október 23-án ünnepi beszédében a miniszterelnök sokat elárulóan fogalmazott arról, hogy mit is tesz Magyarország az európai országok közösségében. Mi vagyunk a homok a gépezetben, a bot a küllők között, tüske a köröm alatt. Nem sokkal később, decemberben pedig Magyarország egyedüli EU-s országként nem kapott meghívót a Joe Biden amerikai elnök által összehívott virtuális demokrácia csúcsra. A DK úgy véli, a kormányfő elvesztette a realitás érzékét. Orbán Viktor, mintha Putyin követeléseit hajtaná végre, ő az, aki egyedüliként megy szembe a többséggel, az egyedüli, aki szembe hajt az autópályán. Itt Európa többsége egy erős, egységesebb Európát szeretne, ebben Orbán Viktor valóban kerékkötő. Rónai Sándor szerint a valódi veszélyt az jelenti, hogy Orbán Viktor ki akarja vezetni Magyarországot az Európai Unióból. Úgy véli, ez történelmi bűn lenne, és az ország azonnali összeomlását jelenteni.
Nem fenyeget az a veszély, hogy széthullna az Európai Unió. Ezt az EU-s források megszerzéséért is felelős miniszter nyilatkozta az ATV-nek. Narancsics Tibor optimistább a miniszterelnöknél az unió jövőjével kapcsolatban. Úgy fogalmazott, lehet, hogy átalakul, mint ahogy a mai Európai Unió nem azonos már a hatok európai gazdasági közösségével, de meg fog maradni az Európai Unió. A miniszter szerint vannak közös értékei az Európai Uniónak, és úgy látja, az értékek értelmezésével kapcsolatban vannak viták egyes tagországok között. De ellentétben sok szemlélővel ő úgy gondolja, hogy ezek produktív viták, még ha sokszor konfliktusosak is. A gazdaságfejlesztési miniszter 10%-os emelést tart reálisnak a minimálbérek tekintetében. Nagy Márton erről az Indexnek nyilatkozott. A tárcavezető azt mondta, a kormány számára a miniszterelnök álláspontja az irányadó. Idén az egyszámjegyű infláció elérése a legfontosabb feladat, jövőre pedig a gazdaság helyreállítása. Miközben a jegybank a bérezésben visszafogott emelést prognosztizál, Nagy Márton szerint a versenyszférában már biztosra vehető idén reálbérnövekedés. Nem akartam farkast kiáltani, ezt mondta az RTL híradójának Ott Ferenc, a Soroksári Qualitas gimnázium igazgatója, miután kedden délelőtt egy bírósági végrehajtó bezáratta az alapítványi iskola által használt épületet. A 444 egy videót is közzétett az esetről, melyen a megrökönyödött tanárok és diákok a megafonba beszélő rendőrökkel érkezett végrehajtótól éppen arról értesülnek, hogy mindenkinek el kell hagynia a területet. Berki András végrehajtó szerint ugyanis nem fizették ki az alapítványi fenntartású Qualitas gimnázium építési költségeit, ezért kellett azt elárverezni. Az árverés októberben már megtörtént, és azóta jogerőre is emelkedett. Az igazgató vitatja a végrehajtás jogosságát, állítása szerint már augusztus 29-én is próbálkozott az iskola bezárásával a végrehajtó, de akkor a bíróság elhalasztotta a kirakoltatást. Azt mondta, most is ebben bízott, ezért nem szólt előre a szülőknek. Megkeresésünkre a belügyminisztérium azt írta, hogy az alapítványi iskola jogi vitájhoz nincs közük, de hozzátették, ha az oktatás feltételei nem biztosítottak, az illetékes kormányhivatalnak vissza kell vonnia az iskola működési engedélyét, és gondoskodnia kell a tanköteles korú tanulók más intézményekben történő elhelyezéséről. Szerdán ismét emelkedik az üzemanyag ára, a holtankoljak.hu közlése szerint a benzin 4 forinttal, a gázolaj pedig 15 forinttal drágul. A Magyar Ásványolaj Szövetség főtitkára úgy véli, a dízel árának emelkedésére lehet számítani a későbbiekben is, hiszen ősszel és télen ez a termék fogy jobban. A kutakon nagyjából 20%-kal esett vissza a forgalom, a jövő év elején 700 forint felett lesz az üzemanyag ára. 648 forint a benzin, 654 a gázolajára jelenleg az egyik kőbányai benzinkúton. Mikor Stabunk ott járt, nem sokan tankoltak, pedig nem érdemes kivárni. Szerdán ugyanis újabb áremelés jön. A benzin nagykereskedelmi ára bruttó 4 forinttal emelkedik, így a benzin átlagára már közelít a 650 forinthoz, a gázolaj átlagára pedig bruttó 15 forinttal változhat a nagykereskedelmi árváltozás miatt, és így annak átlagára holnaptól már 667 forintra emelkedhet. A holtankoljak.hu vezetője arra is emlékeztetett, hogy idén januárban voltak hasonló árak. Látszik az, hogy egyre tudatosabbak vagyunk tankolás szempontjából, és hát kényszerűségből, illetve a magas árak miatt azért nagyjából egy ilyen 20-25%-os forgalom visszaesés tapasztalhatók a kutakon. A Stabunk által megkérdezett autósok ugyanakkor nem tudják letenni a kocsikat. Dolgozni járok főleg az autóval, és én tankolok, tehát inkább lemondok másról sajnos, mint hogy meg a gyerekeimhez járok, úgyhogy szükségem van rá. Megpróbálok máshonnan elcsípni. Ebben járok munkába, és ebből intézem az ügyeket, úgyhogy muszáj sajnos tankolnom. Nem tudok mit csinálni. Úgyhogy kénytelen vagyok megvenni bármennyi is a benzin, mert szükségem van az autó. Van lélektani határ? Hát nem tudom, talán lehet, hogy van. Ahova muszáj mennem, oda muszáj mennem. Gyereket el kell vigyem iskolába, amikor muszáj bemennem dolgozni, akkor el kell mennem, úgyhogy igazából ilyen téren nem tudok spórolni. Boltba egyébként is biciklivel járok, meg gyalog járok. Történelmi maximum,
A Magyar Ásványolaj Szövetség főtitkára elmondta, hogy a forint gyengülése és a kőolaj világpiaci árának emelkedése miatt további áremelkedésre kell számítani. A gázolaj árának változására, emelkedésére lehet jobban számítani, hiszen az őszi-téli időszak elsősorban ennek a terméknek a fogyasztását emeli. Ennek köszönhető az, hogy az utóbbi napokban azt lehetett tapasztalni, hogy amikor áremelkedés volt, az lényegesen nagyobb mértékben érintette a gázolaj árát. Az olaj- és a gázipari elemző szerint Szaúd-Arábia és Oroszország csökkentette a kínálatát, emiatt a világpiac jelenleg túlkeresletes. A másik tényező, tehát az, hogy ugye szétnyílt a kőolaj termék és a kőolaj közötti árés, az pedig annak köszönhető leginkább, hogy a világ finomítói kapacitásai elégtelenek jelenleg a kereslet mellett. Ennek sok oka van, talán a Covid-ra lehet leginkább hagyatkozni, illetve visszanyúlni. Covid időszakban ugyanis komoly beruházások elmaradtak a világ finomítói iparágában, miközben számos finomítót bezártak. Azt minden szakértő kiemelte, hogy az áremelkedés nem áll meg, és jövő év elején 700 forint felett lesz az üzemanyag ára, hiszen a kormány megemeli a gázolaj és a benzin jövedéki adóját. Az atomerőművek üzemeltetését, illetve üzemanyag ellátását érintő együttműködésről állapodott meg tegnap az Energiaügyi Minisztérium és az iparág egyik legnagyobb képviselője, a francia állami Framatom. A tárca közleménye szerint a Framatom szaktudása akár a meglévő blokkok üzemidő hosszabbításában, vagy a következő generációs technológiák meghonosításában is hasznosulhat Magyarországon. A bejelentés azután érkezett, hogy Orbán Viktor a hétvégén a Köcsei pikniken arról beszélt, hogy orosz helyett francia üzemanyagra kell váltani a paksi atomerőműben. Több ukrán civil meghalt Ukrajna oroszok által megszállt részében, ipari övezetében, a Donbászban az intenzív orosz bombázások során. Az ukránok egy orosz drónbázist számoltak fel a területen. A Krím partjainál pedig visszafoglaltak több olaj- és gázplatformot, amelyeket az oroszok 8 éve szálltak meg. Erősen bombázták az oroszok az elmúlt napon a Donbász településeit, ahol nagy számban élnek oroszajkúak. Legalább 3 civil meghalt, többen megsebesültek. Lakóházakban keletkeztek károk. Lőnek a Donbászban az ukránok is, de ők elsősorban az orosz megszállók állásait. Az ellenség gyalogsági egységeit, az orosz nehéz fegyvereket és tüzérséget vesszük célba, mondja ez a fiatal ukrán tüzér. A védőknél egyébként egyre több amerikai fegyvert látni, amelyek láthatóan hatékonyak. Kijevi közlések szerint Bahmutnál előre nyomultak az ukrán csapatok. Sikerekről számoltak be az ukránok a Krímnél is. Az ukrán katonai titkosszolgálat a HUR közlése szerint a kommandósok olaj- és földgáz platformokat szereztek vissza az oroszoktól a félsziget partjainál. A 4 fúrótornyot még 2015-ben szállta meg Oroszország. Az ukránok állítólag rakétákat és egy radart is zsákmányoltak a rajtaütés során. Az ukrán hadsereg folytatja a fegyverraktárok és más orosz katonai létesítmények tűz alatt tartását is a Krímben. Ma is hallható volt egy erős robbanás, a megszállók helikoptereket küldtek a területre. Az ukrán elnök arra kérte a honfitársait, hogy koncentráljanak jobban a háborúra. Mindannyiunknak ugyanannyira összpontosítania kell az államunk védelmére, mint az első napokban. Oroszország nem a győzelemben reménykedik, hanem abban, hogy mi nem fogunk kitartani, jelentette ki Zelenszky. Putyin pedig arról beszélt, hogy az orosz hadseregnek még bőven vannak tartalékai. A részleges mozgósítás alatt behívtunk 300 ezer embert, az elmúlt 6 hónapban pedig 270 ezeren önként írtak alá szerződést a hadsereggel, fejtegette az orosz elnök. Putyin egyébként tagadta, hogy az ukránok sikereket értek volna el a harc téren. Moszkvában megerősítették, hogy az észak-koreai diktátor megérkezett Oroszországba. Kim Jong-un, aki páncélozott külön vonattal utazott magasrangú tisztviselők és katonai vezetők társaságában, nem megy Moszkvába. Várhatóan az orosz távol-keleten találkozik Vlagyimir Putyinnal. Az orosz elnök megfigyelők szerint fegyvereket vásárolna Észak-Koreától. Putyin szerint hiba volt, hogy a Szovjetunió tankokkal verte le az 56-os magyar forradalmat, és hogy katonákkal vonult be 1968-ban Csehszlovákiába. Az orosz elnök ezt Vlagyivosztokban egy konferencián mondta, kérdésre válaszolva.
A Reuters beszámolója szerint Putyin hozzátette, hogy nem helyes olyan külpolitikai lépéseket tenni, amelyek sértik más népek érdekeit. Az orosz elnök szavai mindenkit megleptek, ugyanis Putyin az utóbbi időben éppen ezzel ellentétesen beszélt és cselekedett. Tavaly februárban átfogó katonai támadást indított a szomszédos Ukrajna ellen, és korábban cikket írt arról, hogy a Szovjetuniónak nem lett volna szabad önként kivonni a csapatait a közép-európai államokból, például Magyarországról. Büntető eljárás indul a vasárnapi börgöndi repülőnapon lezuhant kisgép ügyében, közölte a Fejérvár megyei rendőrfőkapitányság. A nyomozás halált okozó légiközlekedéssel kapcsolatos veszélyeztetés ügyében zajlik. Az esetet többen is videóra vették, megörökítették azt a pillanatot is, amikor a gép a földbe csapódik és kigyullad. Mint arról korábban beszámoltunk, vasárnap egy légi bemutatón zuhant le egy kis repülőgép a börgöndi repülőtéren. A 67 éves pilóta és 37 éves fia a helyszínen életét vesztette, további 4 ember pedig megsérült. 9 nap után megfeszített munkával 10 ország, köztük Magyarország barlangi mentőinek közreműködésével sikerült felszínre hozni azt az amerikai barlangkutatót, aki Törökországban 1040 méteres mélységben rekedt hasüregi belső vérzéssel. Az életveszélyes állapotban lévő kutatót egy magyar orvos csapat ápolta. Felszínre hozták azt az amerikai barlangkutatót, aki egy Törökország déli részén fekvő barlangban rekedt súlyos hasi vérzéssel. Szeptember 2-án riasztották a magyar barlangi mentőszolgálatot, a magyar csapat elsőként érkezett a helyszínre, mondta el híradónknak a szervezet vezetője. A barlangban a sötétben és a hidegben kellett kezelniük a beteget. Nagyon magas a páratartalom, gyakorlatilag minden vizes, csúszós, sáros, agyagos, sok helyen víz van a járatokban, és máshol pedig függőlegesen törik le, ott kötélen kell leereszkedni, illetve azon felmászni. A lejutás ebbe a mélységbe átlagosan olyan 14-16 óra körül szokott lenni. További 20 magyar barlangi mentő 5 napja csatlakozott a csapathoz. A kutató önerőből képtelen volt feljutni a felszínre. Vért tudtak levinni, vérkészítményt, különböző gyógyszereket, amik ennek a vérzésnek az elállításában, illetve a gyomornak a védelmében tudtak működni. Hatásos volt ez a kezelés, tehát egyértelműen jobban lett. A szolgálatban önkéntes alapon teljesítenek szolgálatot a szervezet tagjai. A mentés a török szervezetek vezetésével, de az Európai Barlangi Mentők szervezetek koordinálásával történt. Az egész mentő akció alatt amúgy nagyon magas szintű segítséget kaptunk, tehát például a hadügytől, a külügytől, a tektől, és egyébként az emberektől, és most zajlik a szervezése az ő hazajövetelüknek. Make it a last time too, thank you. A bravúros műveletben a helyi török csapaton kívül magyar, bolgár, horvát, olasz és lengyel egységek vettek részt. A mentésről az egész világon folyamatosan tudósítottak a hírügynökségek és a tévétársaságok. Óvatosságra inti a helyieket a Nógrád és Pest vármegye határán lévő Diós Jenő polgármestere, mivel szerint egyre gyakoribb, hogy általa migránsoknak nevezett személyeket szállító kis buszok száguldoznak a településen. A helyiek közül többen is megerősítették, hogy valóban gyakran jelennek meg hátizsákos, de nem turistának kinéző emberek a környéken. A rendőrségi elfogások is arra utalnak, hogy a nyugat felé tartók közül egyre többen Szlovákián keresztül próbálnak továbbjutni Magyarországról. Diós Jenő polgármestere a település honlapján kérte a helyieket, hogy legyenek óvatosak, ha a Börzsöny felé veszik útjukat, mert tapasztalatai szerint éjszakánként a falu útjain menekülteket szállító kis buszok száguldoznak. Kerestük a polgármestert, aki nem kívánt nyilatkozni. A Diós Jenőiek közül azonban többen is kötélnek álltak. Vonulnak átfele, Szlovákia irányába, azt látjuk, de tulajdonképpen a embercsempészek, gondolom úgy, hogy kirakják őket, mivel úgy mondják nekik, hogy már lehet, hogy Szlovákiában vannak, és azért itt a környező helyeken kirakják, vagy embercsempészek, gondolom, hogy jön velük szembe egy autó, megijednek az embercsempészek, mondom, hogy lelék, ott hagyják a kocsiba, azt akkor lelépnek, mert a kocsik is vannak hagyva, szóval széjjel mindenhol. A tanyán, Diós Jenőn, a Fászán tanyán. Hányan lehettek, és milyen 15. éves korú? Férfiak voltak.
Hát, ja, 30-35 évesek lehettek. Elképzelhető, hogy a dél felől valahogy beszökő menekültek keresnek új útvonalat, hogy elkerülhessék Ausztriát, ahol mostanában sokkal szigorúbb az ellenőrzés. Az elmúlt hétvégén Nógrád vármegye több településen is intézkedtek munkatársaink olyan maguk a szír állampolgároknak való személyekkel szemben, akik jogszerű magyarországi tartózkodásokat nem tudták igazolni. Pont Parasapusztán 2023. szeptember 8-án kora délután a rendőrök 12, majd másnap délután 10 személlyel szemben intézkedtek, akik gyalogosan haladtak a szlovák-magyar államhatár irányába. A Szlovákia felé tartó illegális forgalom egyre élénkebb. Drétságon a NAV munkatársai találtak egy román kisbuszban 15 menekültet, Őrhalomnál a rendőrök 17 embert fogtak el, Diósjenőn 8 emberrel próbált elmenekülni egy autó, de árokba hajtott. Elutasítja a probléma megoldás erőszakos vagy azzal fenyegető módját a hajdúbihari polgármestere. Tóth József annak apropóján szólalt meg, hogy két család vitáját egy fekete pólós csoport próbálta rendezni. A helyi kisebbség vezetője szerint a csoport viselkedése sokakat megijesztett. Ebben a polgári utcában alakult ki a konfliktus először két, majd egy később odaköltöző család tagjai között. Az igazság, hogy egy szomszéd vita odáig fajult, hogy egy szerda esti napon fekete ruhás emberek jelentek meg az utcán, akik hát félelmet keltettek a roma lakosságban, és hát ez egy feszült helyzetté alakult, amely nem volt indokolt, hogy megtörténjen. A helyi roma önkormányzat vezetője azt mondta, hogy a szomszédok közötti vita fajult odáig, hogy az egyik család értesítette a magukat Magyar Önvédelmi Mozgalomnak nevező csoport tagjait. Kimentem, akkor már rengeteg cigány ember kint volt az utcán. Ezek a fekete ruhások benn voltak az udvaron, onnan kameráztak. Állítólag végigmentek a cigányok lakta területen és fényképezgették a házakat. Kiabáltak. Híradónknak nyilatkozott annak a családnak az egyik tagja, amelyik az önvédelmi mozgalomtól kért segítséget. Ő azt mondta, hogy korábban sokat segítettek a roma családnak, de amikor már sok pénzzel tartoztak nekik, akkor az addig ingyen adott áramot kikapcsolták náluk. Ezután romlott meg a kapcsolatuk. Éreztem, hogy szövetkeztek ellenünk, és ez két éven keresztül úgymond majdnem, hogy folyamatos terror, lelki terrorba voltunk. Én már az utóbbi időben, én már autóval sem mertem egyedül menni sehova. A másik család nem nyilatkozott, ahogy a rendőrség semmivel nem kellett intézkedniük. Az esetet a polgármester és a helyi közbiztonsági fórum is megvizsgálta, és megállapították, ilyen megoldásokra a városban nincs semmilyen szükség. A helyiektől higgadtságot kértek. Az esettel kapcsolatban egyébként egy Békés megyei roma szervezet demonstrációt szervez szombatra a szerintük rasszista megfélemlítés miatt. 2,2 millió liternyi bor árasztott el egy portugál kisvárost. São Lourenço de Bairro utcáin szabályosan hömpölygött a vörösbor, miután egy borászatban baleset történt. Két tartály felrobbant, és így került a nedű az utcára. Szakértők szerint ekkora mennyiségből körülbelül 3 millió üveget lehetett volna megtölteni a borral. A közeli folyó is veszélybe került, ám a tűzoltóknak végül sikerült egy mezőre terelniük a vörösbor folyamot. Ma reggeli hírfolyamunk után most pedig kezdjük a startot hamarosan Anitával, mindjárt megtudjuk tőle, hogy kik lesznek a vendégeink. Vörösboros, szép jó reggel, szervusz Anita! Bormámoros, jó reggel, Tamás, szervusz, köszöntelek téged is és a kedves nézőket is. Mi itt a háttérben a kollégákkal azon tanakodtunk, hogy kólával vagy szívószállal lenne érdemes most elindulnunk ide a bortenger felé. Na hát persze gondolom, hogy azoknak, akik ezt átélték, nem ennyire mókás, de próbáljuk egy kicsit jó hangulatban indítani a ma reggel. Na azt gondolom az első beszélgetésünkről, hogy végre van valami, ami kicsit felülírja a Tóth Gabi szágát, ugyanis Lukács László György és Parrag László között történt most egy kis bajusz összeakasztás. Ugye a Jobbik benyújtott egy népszavazási kérelmet, mégpedig a kamarai tagdíj eltörléséről. Erről a tagdíjról beszélünk, ami a kis és középvállalkozóknak ugye egy évi 5000 forintos tételt jelent. Ugye Parrag úr pedig azt mondja, hogy nincs itt semmi látnivaló, ez a tétel, ez jó, hogy van bevételnek is számít, gazdaságpolitikailag is van értelme, és hogy ők igenis a BKIK részéről
nyújtanak olyan szolgáltatásokat a vállalkozók számára, ami akár mondjuk ezt a költség, vagy amit ez a költség fedez. Úgyhogy ők most úgy döntöttek, hogy a kúriához fordulnak, és szeretnék majd elbíráltatni ezt a népszavazási kérelmet, úgyhogy erről is fogjuk Lukács László Györgyöt, a Jobbik Konzervatívok frakció vezetőjét kérdezni. A Szemtől Szemmel rovatunkban pedig Grád Ottó lesz itt velünk, illetve Lajkó Ferenc, arról fogunk beszélgetni, hogy megint ugye egy brutális áremelkedésnek lehetünk a szemtanúi részesei, ami a híradóban is elhangzott, ugye mától a benzin és a gázolaj ára is emelkedik, de hogy elérte egyáltalán a plafont, mire lehet számítani, milyen egyéb gazdasági intézkedések segíthetnék azt, hogy mondjuk a literenkénti ár egy picit megtorpanjon, miközben ugye az OPEC országok gyakorlatilag azt szorgalmazzák és olyan tevékenységet végeznek, ami felhajtja a keresletet, és ennek van igazából árfelhajtó hatás, úgyhogy ebben próbálunk majd egy kicsit tisztán látni, de lesz majd szó például a Ferihegyi repülőtér megtérüléséről is, vagy arról, hogy miért is vannak Budapesten dugók. A kormányzati, illetve bocsánat, a fővárosi képviselet álláspontja szerint azért, mert túl sok az autó, nem a hely kevés, ugye a kormánypárti képviselők viszont azt mondják, hogy a fővárosi vezetés ellehetetleníti Budapest útjait, ezek lesznek tehát a témáink, maradjanak velünk. Köszönjük, Anita, érdekes témák, érdemes velünk tartani, tehát egészen 8.55-ig, mert hogy addig tart, ma reggel is a Start Plusszal együtt reggeli műsorunk, de közben még 7 órakor jövök friss hírekkel, akkor is, addig is tartsanak velünk.